Szeretnék bocsánatot kérni mindazoktól, akik a kereszténységben, különösen a katolikus egyházban a farizeusi, rigorózus szabálykövetést látták, az ízetlen, élettelen világot, a szabálykövetést, a hivatalt. Rengetegen vagyunk, akik úgy állítjuk magunkról, hogy keresztények vagyunk, hogy tetteinkben nem követjük a kereszténység tanítását. Nagyon sok botrány van mostanában a keresztények körében, nem csak a katolikus egyházban, mindegyiket a saját problémámnak érzem. Tudnotok kell, hogy mi is emberek vagyunk, és bármikor bármelyikünk elbukhat. De ez nem azt jelenti, hogy az az út, amin elindulunk, az nem jó út. És rengetegen vannak, akik nem buknak el, csak őket nem reklámozzák annyian. Ez mégis mit sem von le abból a bűnből, amit ezek az emberek elkövettek. Megértem, hogyha nem találsz lelki támaszt az életben, és azt mondod, hogy a keresztények sem hitelesek már a számodra. A Szentírás maga mondja azt, hogy balga az az ember, aki emberben bízik. Azt tanítja a Szentírás, hogy Istenben bízzunk. Csak hát Istent sokszor embereken keresztül ismerjük meg. Jézus azt mondja, hogy tartsátok meg, amit mondanak nektek, de tetteikben ne kövessétek őket. A sátán célja, hogy tönkretegye Isten művét a földön. Ezért sokan vannak és lesznek is, akik elbuknak ezen az úton. De te kövesd rendületlenül az Isten útját, és hidd el, hogy csodákban lehet részed.